Valaki kilépett a csizmájából. Jó a szaga, nagyon gyerekek. Igen. Miért? Persze, hogy meg. Meghalap, minden meg tud halapni. Egy hölgyek, egy légy is meghalap, csak... Mi van lett akarva a szem annak a szerencsétlennek? Nagyon sok Légy van, légy, és ha ilyen van, akkor nem kap a szemébe ilyen. A szemüveg helyett ezt hagyják, hogy a legyek nem menjenek, iszonyatosan zavarja őket. Teljesen legyek szúnyog. Akartok egy ilyen házi állatot otthon? De csak lovat. Nem lovat. Azt te kap, tiéd a ló, nálad nagyobb hely van, nálunk kisebb hely van, nálunk kecskében. Ez jó, mert a kecskében teljesen szeretjük a... Négy van a nyakhányban, nyílók a nyakhányban. Nem tudom. Valószínűleg, igen, a mandulájuk. Kicsi. Hát mi is láttál, mint falusi. De állatorvos fia. Nem tudom, mi az ott neki. Ott egy nyuszi. Hol? Ott. Hol? Ott. Ha csak nem egy nagy patkány. Vagy patkány. Ott. Gyere, Nyuszi. Oké. De lehet, hogy egy nagyon nagy patkány. Ha. Nézd, Ivani. Nézd. A lovakhoz van valakinél nyereg? Igen. Hogyne? Alatt a két pedál. Az alatt újítottuk a húst. Hát úgy kéne, olyan, kérd meg a papát, hogy csináltak a mérnök srác egy ilyen átalakítható nyereget, ami le lehet kapni a ülésre, biciklire, és rányomni egy kecske hátára. Az egy nyuszi. Anni, itt van a ló. Látod, milyen sok légy van a szemek körül? Igen. Det var det jag menade. Det är fuktigt att vara nära där. Och det är väldigt obehagligt. Därför har jag hamnat med.